Üdvözlök mindenkit! A mai videóban egy igazi original karaktert fogunk bemutatni. Basekite, egyik legjobb constructort. Ő HP-t ad, és hát hogy igen, 108%, 84%-kal növeli a building health-et, tehát igazából szinte megduplázza. Supercharge trap-et használok hozzá. Ezzel minden constructor ad 8,5% trap damage-et, ez összesen 5 constructor, 40%. Igen, meg a base, nagyobb legyen a bázis. Power modulation-t, hogy így automatikusan tölt a bázis. Frozen castle-t, így lassulnak a házkok, akik rajtálnak a bázison. Tehát, hogy a bázissal bevont, úgymond a részeken, elemeken. Tora minden 5 másodpercet damage-el egy egész jót a huskokra, és végül Warden-t teszem be. Igen, ő javítta. És Slowfield, és ha elkapom Banner, azt már nem sikerült. Bannert ajánlok, de végül is mindegy. Tehát ez a Warden, ő erősíti, vagy hát hogy healer mindenkit, aki a base-en áll, tehát ez jól fog jönni. Az egész csapatot felnyomja. Valamilyen szinten. És ha betölt a misszió, akkor nagyszerű lesz rendben. Mi lett a... Mi nem mutatja? Én nem tudom lecraftolni valószínűleg. Mi? Ja, nincs. Uh-huh. Rendben. A building site is ott van. Ja, ez piramist akar, akkor mindegy, csinálj piramist. Csak nem engedi, editeljék mi a szar. Jó. Kicsit megtisztítom a terepet. Tehát nyilván ez nem ő az első constructor. 8 bit demóról is volt szó, de igazából ő a jobbik. Tehát ő a legjobb konstruktor igazából szinte. Nem tudom mit akarnak. Mivel akarsz ülni? Oké. Okay. Ezt sem látod nagyon ágyat, vagy nem tudom milyen baja van. Akár le is lehetne lőni, ha lenne fegyverem, csak ami oda egellő, de nincsen. Nem tudom, ez a sniper, hogy nem lel odáig, de nem szokott. Nagyszerű. Aztán pár lövés meg akarja előni. Na jó, ezt a táncot rég láttam más embertől, de én szeretem nyomni. Nagyszerű. Már csak azt kéne lelőni, csak nem lehet. Hát jó, én felépítek, ha máshogy nem lehet. Mit szeretnél? Na látod, most mit vagánykodsz a kardod, dajabb. Nem tudom, így miért nem hagynak békén. Amit akarnak mondani, csak le van kapcsolva a... Na hagyjatok, jó, inkább elteszem, ha békén hagytok. Tessék, most normális fegyvereket használok. És nem tudom lelőni. Annyi a szomorú. Ezek ki fogják alattam ütni.
pont ki is törött. El is törött. Tényleg eltörött, igen. Biztos. Nem tudom még mit, hát gondolom ezt tartja nyilván, de... nem tudom elindítani a francba. Na végre. Tehát láthatjátok, most 6860 HP-ja van. És ezt leteszem. 12 000. Ez micsoda? Ez üzene, mindegy. És köszönöm, nem tudom, honnan jön. Nem tudom, miből jön. Tehát igazából kombatban most nem a leghatékonyabb. Nyilván, mert nincs semmi. Rendben. Ó. Nem tudok írni, az szép. Még hosszú út áll előttünk, amíg befejezzük a missziót. De a falainkon nem tudunk. Falainkon nem tudnak átjutni. Igazán előnyös. Mi van, nem is nagyon zsávos semmi. Jó, hát igen, így lehet. Ó, hogy el tudom találni. Ahhoz képest, vagy sebzett ilyen keveset a Blunderbe, szomba. Igen, ez ilyen lőszerpazarlás nagyjából. Na, már közelről jobb. Abban mélét is használhatok. A builderek ellen egyébként mélét ajánlok. Bázis körül vagy, akkor itt csak párat lecsapsz, ha ki eljut hátul. Te biztosítod a védelmet, igazából a leghátsó front. Jaj, itt ledobok. Csapattársaim nagy örömére. Nem annyira jó, egyébként nem szoktam használni, de most. Kis arkádos shooterként berakok egy ágyút. Igen, erre is jó kilőni azokat a... olyan gyorsan jönnek. Nem tudom. Hamarabb el kellett találni, de... egyébként azok a sárgák nagyon gyorsak, és veszélyesebbek is, tehát kicsit unfair. Jó, jó, mondjuk magukat a bosszikat kéne lőni. Egyébként van magamban az, hogy a 99 000 lőszerem van, de... hát ez nem igaz. De ez van nagyon, tehát ez a 19 óta emlékszem be volt bagolva, sőt még valószínűleg azelőtt. Csak én akkor láttam először Wargames közben, emlékszem. Hát milyen meghalom. Ugyan ide jövök kicsit. De ez meghalt? Ez ideugrott és mitől a full damage-et kap? Nem hiszem, nem kaphatom. Köszi. Healed. Most szépeket damage-elt azért. Esküszöm. Mit csinálja ez? Valami imót? Valamelyik Kennyvel is hősnek. Szoknak a Carlos-éknak. Úgyhogy a francba hívják boombox hő... nem boombox, nem tudom, ami nem. Hősöknek kell legyen valami.
Vagy... Nézem, ilyen fegyvereket a szak, ez nem ad ki zenét, azt se hiszem. Typewriter nem hiszem. Tehát a falakon elég tudnak átjutni. Egyébként még, de le is tettem, hogy akik jönnek, azok lassuljanak, amíg itt állnak ezeken. Tehát annyira kiterjed még. Meg a base sky miatt. Az a Mythic Constructor, ő adja a team perket is. Ami 40% plusz trap damage-et ad. Oxidized. Jó, mindegy, megvárom ide. Csak a társai mozgék, hogy abba. Hát igen. Dimisbe halt vagyok nyilván. Constructor nem is az a feladata. Egybe tartsam itt a bázist. Ez a cél. ez nem jó ötlet. Ezért kell kimaradjak a nagy akciókból. ismét ide repült. Nem annyira alacsony HP-jú, hogy levelőek, hogy mindenre meg. Mondjuk az a hős, amit használok ilyen túlélés szempontjában, nem a legjobb. Egyébként jól damage-el. Mi a franc? Nekem 400.000 HP-m van. Valószínűleg azok a slowing pulszok damage-elnek akkorákat. Megőrsz egy ellenséget. Nem tudom. Ezt is egy helybe állt, tök jól volt, és egyből meghalt. Blasterek nagyon kemények. Nem tudom annyira, mint régen, de... Ha buffolták volna őket, nem vagyok biztos benne, de úgy vettem észre, hogy legalábbis Storm King fight-ban mindenképp meg vannak erősítve valamilyen szinten. Nagyon damage-elnek. Ismét meg kalát kaptam. Ez be van... Ja, nem csak tűz típusok, igen. Megölöm sárkányal, oké. Jó. Hangulat, füst, ez szép. Tehát mindenképpen... Hát ha nincs meg Base Kyle, amit eléggé nem hiszek, hogy bárkinek is ne lenne meg. Collection Go-ba is ki lehet venni, ez a legendári fajtája, az előttinek ilyen kockás ingje van. Tehát nagyon felismerhető. Mindenképp meg kell szerezni, mert a legjobb Constructor között van. Tehát minden, ha Constructor kell, akkor ő az első, akihez fordulnak az emberek. Ezért mindenképpen ajánlom, és loadout a bázis maximumra felerősíti, áthatolhatatlan falakat csinál. Igazándiból. Na remélem tetszett a videó, és következünk legközelebb. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!